Bolyhos rét. Mia, a tapír, bolyhos réten él. Pontosabban itt, az Ormányút 3-as szám alatt. A tapírok néha szégyenlősek és titkolóznak. De Mia nem az. Szereti, ha sokan körülveszik. Sőt, még előadásokat is szokott tartani. A kedvenc zenéjével és táncaival. Mia nem valami jó táncos. De ha valami ilyen jó móka, akkor nem számít. Nézzétek ezt a mosolyt. Mia imád szerepelni. Történetünk egy dallammal kezdődik. Mia zenét hallgatott. Ütemre mozgott, ahogyan azt szokta. Tudok táncolni rá? Mondta mosolyogva. Mia szinte bármire tudott táncolni. De ez a dal nagyszerű volt a tánchoz. Mia egyik oldalról a másikra szökelt, felleugrált. Majd egyik oldalról a másikra. Gyorsan forogni kezdett. Annyira, hogy el is szédült. Később Mia sétálni indult. A táncára gondolt, és a jó kis dalra. Ekkor ütközött össze Mindivel, a flamingóval. Hello, Mia! Mondta Mindy, és már is egy új pár cipőről kezdett el mesélni. Mindy zavartnak tűnt egy kicsit a cipők miatt, úgyhogy Mia jobbnak látta, ha eltereli a figyelmét. Ezért ugrabugrálni kezdett. Mindy abba hagyta a beszédet, és kíváncsian várta, mit fog tenni Mia. Mia felleugrált. Mindy ekkor jött rá, hogy ez egy tánc, úgyhogy utánozta őt. Majd mindketten oldalra ugráltak, és gyorsan forogni kezdtek. Ez jó móka volt! Nevetett Mindy, megfeledkezve a cipőkről. Igen, Helyeselt Mia, aki egy kicsit elszédült. a tánc jó munka. Aznap Mia mindenkivel táncolt bolyhos réten, akivel csak találkozott. Táncolt Lolával, a szúnyoggal. Táncolt Rexszel, a malacccal. És Pufival is, a rózsaszín nyullal. Aznap este eldöntötték, hogy együtt fognak táncolni. Mindy, a flamingó, Lola, Rex és Pufi mögé állt. Mia elindította a dalt, aminek olyan jó a ritmusa. Majd közéjük állt. Mindenki ritmusra kezdett mozogni. Mia előbb a többieket figyelte, majd saját magát. Majd ismét a többieket nézte. Rádöbbent, hogy Mindy, Lola, Rex és Pufi egy dologban hasonlítanak. Egy valamiben egyformák, de Mia más volt. Ezért elrohant. Ez furcsa! Gondolta Mindy, és utána ment, hogy megnézze, nincs-e valami baj. Minden rendben? Kérdezte Mindy. Rájöttem, hogy más vagyok. Mondta Mia. Ti egyformák vagytok, de én más vagyok. Tényleg? Kérdezte Mindy, miközben Lolát, Rexet és Pufit nézte. Összezavarodott. El nem tudta képzelni, mi az egyforma benne, Lolában, Rexben, no meg Pufiban, a rózsaszín nyúlban. És miben térnek el Miától? Azzal, hogy jobban táncolunk? Kérdezte Mindy csendben. Nem vagytok jobb táncosok, Válaszolt Mia ridegen. Akkor jobb a ritmusérzékünk? Kérdezte Mindy. nincs jobb ritmusérzéketek. Mondta Mia. Tűnődött Mindy. Akkor... Rózsaszínűek vagytok. Mondta Mia. Ti igen, de én nem vagyok az. Ó, Döbbent meg Mindy. ez igaz? Mindy rózsaszín,
Lola és Rex rózsaszínűek, és Puffy a nyúl is rózsaszínű. De Mia nem rózsaszín. Szóval, Folytatta Mindy. probléma, hogy más vagy? Nem, Válaszolt Mia. remek! Fantasztikusan fogtok mutatni, ti körülöttem, én pedig középen. Különleges lesz, mert nem vagyok rózsaszín. Akkor miért futottál el? Kérdezte Mindy. Mert egy vadi új táncot kell kitalálnom, És mosolygott. egy különlegeset, amit együtt tudunk előadni. Mindy töprengett. Úgy érted, hogy műsorra tűzni? Pontosan, Mondta Mia. Aznap este Mia és rózsaszínű tánccsoportja előadást tartott. Kisebb tömeg gyűlt össze, ahogy megszólalt a zene, és elkezdődött a tánc. Egyik lábukról a másikra ugráltak, majd felle pattogtak, majd ismét oldalra, és gyorsan körbeforogtak. A zene és a tánc olyan jó volt, hogy mindenki bekapcsolódott. Mia különlegesnek érezte magát. Persze, a végére eléggé elszédült.